De most túl. Tisztán, itt van egy 9-es. Az fordított 6-os. Eltérünk. Livi szokott ott ülni. Mondós. Júlival átmennek ezt a dolgokat. Jó, bejelentkezett mindenki. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a képviselőtestület tagjait, a hivatal munkatársait, intézményvezetőket és minden érdeklődőt a mai képviselőtestületi ülésen. Az előterjesztéseket meghívott időben kiküldte a hivatal. Megállapítom, hogy 6-an vagyunk jelen, határozatképesek vagyunk. 2-en jelezték, hogy váratlan dolog jött közbe, illetve munkahelyi elfoglaltság miatt nem tudnak a mai képviselőtestületi ülésen részt venni. Megkérdezem a képviselőtestület tagjait, hogy van-e kérdésük a napirendi pontokkal, a megküldött napirendi pontokkal kapcsolatban. Ilyet nem látok. Képviselő úr? Nekem nincs kérdésem, köszöntök mindenkit, csak azt szerettem volna jelezni, hogy hoztam volna egy kamerát magammal, mert többen nehezményezték, hogy hónapok óta nincsen közvetítés a testületülésein, úgyhogy nem utólag derüljön ki, hogy ez végig itt volt, szerettem volna előre jelezni. Hogy... Köszönöm szépen, bízom benne, hogy mindenkit lehet majd hallani, és nem lesz senki háttérbe szorítva, úgyhogy majd meglátjuk, hogy milyen felvétel, illetve hogy hol lehet ezt majd megtekinteni. Úgyhogy, igen. Jó, köszönöm a tájékoztatást, tehát van-e a napirendi pontokkal kapcsolatban kérdésük, észrevételük, ilyet nem látok, akkor kérem, hogy a kiküldötteknek megfelelően szavazzunk a napirendi pontok elfogadásáról. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. 6-1 behangzó igen, köszönöm szépen. Megkezdjük akkor a napirendi pontok tárgyalását, a kiküldötteknek megfelelően. Az első napirendi pontunk az Ercsiváros önkormányzat képviselőtestületének 2025 évi munkatervéről szóló előterjesztés. Az előterjesztés mellékletében megkaptuk a havi üléseket, változatlanul hagyva ugye minden hónap utolsó kedjén 17 órától tartjuk a képviselőtestületi üléseket. A napirendi pontok azok, amik kötelező napirendi pontok a hónapoknak megfelelően. Ugyanúgy, ahogy eddig a költségvetést februárban, határidőben szeretnénk tárgyalni, ugye 15-e a határidő, képviselőtestületi ülés pedig 11-ére terveztük. Július hónapban szünet lenne, akár igazgatási szünet is, ugye akkor nem szoktunk ülést tartani, de ezen kívül beterveztük a közmeghallgatást is ebben az évben december elejére, december 10-ére, és azt a művelődési házban tartanánk, a többit pedig szokásnak megfelelően itt a polgármesteri hivatalban. Minden egyes testületi ülésen tudunk felvenni napirendi pontokat az aktualitásnak megfelelően, illetve rendkívüli esetben SMS szerint ugyanúgy összehívható képviselőtestületi ülés, mint ahogy eddig is, és hogyha határidő vagy bármilyen sürgős elintézni való van, akkor ezt meg tudjuk tenni a rendkívüli ülés alkalmával. Kérdezem a képviselőtársaimat, hogy van ezzel kapcsolatban kérdésük, észrevételük. Képviselő úr? Köszönöm szépen, nekem lenne pár észrevételem. Az előterjesztés maga úgy kezdődik, hogy az önkormányzat SMS-e és az MÖTV figyelembevételével került előterjesztésre a munkaterv. Ez önmagában nem feltétlenül állja meg a helyét, mivel az SMS-ünk szerint a munkaterv tervezetét a polgármester a képviselőtestület évi utolsó rendes ülése elé terjeszti, tehát ez decemberben kellett volna értelemszerűen elfogadni. Nem januárban kellene határozni arról, hogy a januári testületi ülésen miről fogunk tárgyalni, de ami ennél fontosabb, hogy pár dolog hiányzik az elmúlt évekhez képest szerintem a munkatervből. Vannak ezek között olyan dolgok, amik szerintem törvényi kötelezettség lenne, hogy benne legyenek. Én azt gondolom, hogy közbeszerzési tervet el kell fogadjon az önkormányzat, ezt nem találtam a munkatervben, illetve a gördülő fejlesztési terv elfogadását
sem találtam meg benne. Azt gondolom, hogy ezek törvényi kötelezettségeink, nem vagyok benne teljesen biztos, de meglepne, hogyha önszántunkból szavaztunk volna eddig ezekről a témákról. Azt is fontosnak tartanám, hogy a 2024-es évi költségvetés utolsó módosítása májusra szerepel a munkatervben. Eddig az előző évek gyakorlata az volt, hogy ez februárban megtörtént, hiszen az előző éves költségvetés legalább nagy vonalakban látni kellene, hogy mennyi a maradványa az előző éves költségvetésnek ahhoz, hogy a következő évi költségvetést el tudjuk fogadni. Ezt én javasolnám előrehozni ugyanúgy februárra, mint korábban, hiszen ez előfeltétele kellene legyen az idei évi költségvetés elfogadásának. Aztán láttam még, hogy néhány szerződéses partnerünk, vagy nem szerződéses partnerünk beszámolója kikerült a munkatervből, ennek az okára lennék kíváncsi. Nem látom a Volánnak a beszámolóját, a belső ellenőr beszámolóját, a közszolgálati műsorok gyártójának a beszámolóit, illetve az ügyvédek és a közbeszerzési szakértő beszámolóját sem. Nem tudom, hogy ezek miért kerültek ki, de én javasolnám, hogy ezek továbbra is legyenek részei a munkatervnek. Köszönöm. Köszönöm az észrevételt. Én megkérem jegyzőasszonyt, hogy válaszoljunk ezen felvetésekre. Menjünk sorba mindegyik felvetésen. Én megköszönném, igen. A közbeszerzési tervet azért nem írtuk fel a napirendi pontok közé. Nyilván ezt is el fogja fogadni majd a képviselőtestület, és azon az ülésen tárgyaljuk majd, amikor tudjuk már, hogy pontosan milyen közbeszerzéseket folytatta az idei évben az önkormányzat. Jó, ezt még mindenképpen az első negyedévben. Én a márciusi ülésre szeretném már úgy előkészíteni a költségvetés elfogadása után, hogy ezt be tudjuk terjeszteni, hogyha ez így elfogadható. Persze. Jó, és egyébként nyilván megengedett ezeken kívül minden egyes ülés előtt plusz napirendi pont felvétele, tehát mi is figyeljük a törvényi kötelezettségeket, és ezeknek megfelelően, amit kötelező megtárgyalni az önkormányzatnak, a képviselőtestületnek, ezek szerepelni fognak. Nem tudtam észbe tartani a sok hozzászólást, úgyhogy ha a Volán beszámolója egyébként itt van, az április 29-i ülés 7. pontjában, tehát akkor ez rendben van. Egyelőre az ügyvédről és a közbeszerzési szakértőről annyit tudok mondani, hogy december 31-ével lejárt a szerződésük, és még nincsen új szerződött ügyvéd sem, illetve közbeszerzési szakértő sem, tehát általány díjazásban egyelőre nincs oda beszámolni. A régiek pedig beszámoltak a decemberi ülésen. Igen. GFT volt GFT megkérdés. volt, igen. Igen, a gördülő fejlesztési tervet is. Hát ezt néztem, hogy be volt tervezve, de én emlékeim szerint sokkal hamarabb meg szokták küldeni a gördülő fejlesztési tervet, mint ahogy a tavalyi év üléseihez be volt tervezve. Tehát ezt oda fogjuk majd arra a napirendi pontra, arra az ülésre beterjeszteni, amikor megkapjuk hozzá az adatokat. Még a belső ellenőr beszámolóját most vegyem vissza a szót ilyenkor? Jó, én sem nyomtam meg. De. Ja, megnyomtad? Jó, akkor én vezettem az ülést, úgyhogy jegyzőasszony még a belső ellenőr kérdésével kapcsolatban van egy nyitott válasz, jó? És megadom a szót válaszadásra. Köszönöm. Hát a belső ellenőrzéssel kapcsolatban az a helyzet, hogy ezt akkor fogjuk tudni beterjeszteni, hogyha a belső ellenőrzésről november 30-áig
akkor tudtuk volna most behozni, ha megkaptuk volna a belső ellenőrzésről a tavalyi évi beszámolót, illetve a jövő évi, vagyis az idei évi belső ellenőrzési tevékenységre vonatkozó tervet. Ez sajnos nem érkezett meg. Korábban a belső ellenőr már jelezte felénk, akivel az önkormányzatnak szerződése van, hogy 2 éve gyakorlatilag nincsen kapcsolat az önkormányzat és közötte. Az összes olyan szabályzat, amit ellenőrizni kellett volna, vagy ami a belső ellenőrzési tevékenység része lenne, 2022 óta nem változott, illetve az intézkedési tervei nem lettek végrehajtva. Tehát ezeket most újra kell, át kell nézzük, és ki kell találni, hogy az idei évben a tanácsadói szerepen ő milyen belső ellenőrzési tevékenységet tud majd ellátni. Ezeket a szabályzatokat mind felül kell vizsgálni, amik nem történtek meg, az intézkedési terveket át kell nézni egyesével, mivel hogy a tavalyi évre vonatkozóan is rengeteg intézkedési tervjavaslatot készített, de ezekből nem valósult meg semmi. Köszönöm, jegyzőasszony. Én azért ezt nagyon-nagyon figyelmébe ajánlom a tisztelt képviselőtestületnek, hogy itt az előző hivatalvezető nem tartott kapcsolatot a belső ellenőrrel. A belső ellenőr asszony elmondta, tavaly novemberben volt itt személyesen, hogy ő ugyan folyamatosan írásban kommunikált az előző jegyzővel, de válaszokat nem kapott, ahogy jegyzőasszony mondja, intézkedés pedig nem történt. Tehát 2 évje, amikor a belső ellenőr asszony megkapta a megbízást Ercsiváros önkormányzatától, akkor ugye azt beszéltük meg, hogy új a jegyző, mindent át kell tekinteni, adjunk időt neki, akkor az első évben mindenképpen egy tanácsadói szerepet fog ellátni, és javasolja, hogy milyen módszertannal, milyen iratokat nézzen át, és tegye meg a szükséges intézkedéseket. Ezek nemhogy az első évben nem valósultak meg a másodikban sem, sőt, választ sem kapott már az utóbbi időben a leveleire a belső ellenőr asszony. Tehát azt gondolom, hogy van mit ledolgoznunk ebből a hátrányból, és kérem a képviselő úrnak is a korábbi időre vonatkozó tudását és segítségét, hogy ezt mielőbb meg tudjuk tenni. Köszönöm szépen. Van-e esetleg egyéb kérdés az előterjesztés mellékletével, a munkatervvel kapcsolatban? Képviselő úr? Igen, volt még egy pár, hogy szerintem az előző évi költségvetés utolsó módosítását azt előre kellene hozni februárra. Erre nem kaptam választ, illetve a közszolgálati műsorok gyártásáról szóló beszámolót sem találtam. Le fog jönni, nagyszerűs van, igen. Jegyzőasszonynak megadom a szót. Köszönöm szépen. Ugye az árszámadással összefüggő utolsó rendeletmódosítás majd az árszámadás előttre azért van betervezve. Nem vagyunk könnyű helyzetben, ugyanis a költségvetést áttekintve azt kellett észrevegyük, hogy újra kell könyvelni az egész tavalyi évet. Nem jó sorokon lettek könyvelve bizonyos dolgok, így nem nagyon tudunk igazodni a 24-es költségvetéshez, és erre tekintettel egy nullabázisú költségvetés elkészítése az, amin most dolgozunk. Emellett, hogy ugye 8 intézményre kell költségvetést tervezni, úgy, hogy az előző év nem bázisa a mostani évnek, nem lesz kapacitásunk februárra az utolsó költségvetés módosítást elkészíteni. Ennyi a válasz erre. Köszönöm szépen, jegyzőasszony, a válaszát. Én akkor még egyszer elmondanám képviselő társaimnak, hogy úgy vettem át a hivatalt polgármester úrtól, hogy a pénzügyi, gazdasági adatokra vonatkozóan semmilyen információ nem került átadásra. Egy előző napi bankszámla kivonatot kaptam a
hivatal számláiról, illetve az államkincstárnak a számlájáról. A jegyző úr pedig felmentette a munkavégzés alól október 1-ét követően a pénzügy minden munkatársát, tehát semmilyen információ át nem lett adva, sem a munkakörök nem lettek átadva, sem a jegyzői, sem pedig a pénzügyi irodán dolgozó munkatársaké, sem pedig a kabineti iroda munkatársáé. Ezt legyen kedves figyelembe venni, amit pedig ott találtunk ezeken a munkahelyeken, az használhatatlan volt. Tehát semmi nem azon a soron van, mint ahol kellene, hogy legyen. Ezt önnek is pontosan kellene tudnia, hiszen itt volt főállású alpolgármester egészen október 1-ig, tehát a felelősség ugyanúgy vonatkozik képviselőtársamra is. És ezen az ülésen majd szeretnék bizonyos pályázatok kapcsán újból kérdéseket feltenni, mert sajnos amit írásban jegyzőasszony kiküldött és kértük a válaszát, az nem érkezett meg sem a kért határidőre, sem pedig azóta semmilyen válaszra nem méltatta a városvezetést sajnálatos módon. Van-e egyéb kérdés a munkatervvel kapcsolatban? Nekem még egy észrevételem van, hogy a szeptember 30-a ülésnél már a Minibölcsöde 2 25-26 évi munkatervét is be kell terveznünk, úgyhogy ezzel kérem szépen módosítani a munkatervet. Köszönöm szépen. A vitát azt berekeztem a munkatervvel kapcsolatban. Kérem a képviselőtestületet, hogy aki ezzel a módosítással elfogadja az előterjesztésben szereplő munkatervet, az kézfelemeléssel jelezze az igényét. 4 igen, aki nem, 1 nem, és aki tartózkodik, 1 tartózkodás. Köszönöm. Következő napi rendi pontunk a polgármester előző évről maradt szabadságának és a 25 évi szabadságának megállapításáról. Az előterjesztés tartalmazza a szabadság napjainak a számát. A következő határozati javaslat 1 szerint a szabadságütemezés jóváhagyásáról, döntéshozatalból kizárnak vagy nem zárnak képviselőtársaim, erről kell dönteni, illetve a szabadságütemezését pedig a szabadságolási ütemterv tartalmazza. Azt hiszem, hogy ebből 2 előterjesztésem van, és nincs abból, hogy előző évi maradt szabadságának a megállapítása. Abból kérnék szépen egy előterjesztést. Köszönöm. Jó, tehát az előző évről 8 munkanapot hoztam át, illetve 25 évi szabadság napjainak száma így 47 lett, tehát 39, és az áthozott 8 szabadságnak. A szabadságokat, azokat, amit a tavalyi évből januárban kivettem, azokat már az ütemterv tartalmazza, hogy mely napokon voltak ezek. Megjegyzem, hogy nem sikerült szabadsággal töltenem ezeket a napokat, mert olyan jellegű hivatali feladatok voltak, de ettől függetlenül ezt természetesen kiírtuk. A többit megpróbáltuk elosztani a hónapokra, júliusra, amikor ugye leáll a közigazgatás, akkorra terveztünk be 10 napot. Én ettől függetlenül kérem azt a testülettől, mint ahogy a bizottságon is jeleztem, hogyha előzetesen szabadság is van betervezve, de akkor olyan határidő vagy olyan feladat van, amit meg kell csinálni, akkor én módosítani szeretnék ezeken a szabadnapokon. Úgyhogy ebben kérem a testületnek a rugalmas hozzáállását. Van ezzel kapcsolatban kérdésük? Nincsen? Akkor kérem, hogy az előző évi
megmaradt szabadság, illetve a 25 évi szabadság megállapításáról kívánnak-e kizárni. Aki kizárna, azt kérem készfelemeléssel jelezze. Jó, 6 igen, köszönöm, tehát kizártak a döntéshozatalból. És a második határozati javaslat a szabadság ütemezésének a jóváhagyásáról szól. Aki a szabadságütemezést a melléklet szerint elfogadja, azt kérem szavazzon kézfelemeléssel, az igen szavazatát fejezi ki. 5-1 hangzó igen, köszönöm szépen. Jó. Az előterjesztés, következő napi rendi pontunk, az előterjesztés Ercsi polgármesteri hivatalban foglalkoztatott közszolgálati jogviszonyban álló köztisztviselők munkaviszonyban álló dolgozók kafetéria juttatása. Szerintem kimaradt egy Igen, napirendi pont. mert bocsánat, a megmaradt szabadság megállapítás és a következő külön határozat az ütemezésről. Jó? Tehát Ja, akkor de egy határozati javaslatot kihagytam. Igen. Tehát a melléklet szerint, amit már az előző pontnál elmondtam az ütemezésről, aki ezzel egyetér, az kézfelemeléssel jelezze, legyen kedves. Köszönöm szépen. Akkor 6-1 hangzó igen. Jó, és akkor most vagyunk a 4-es napi rendi pontnál. Tehát az Ercsi polgármesteri hivatalban foglalkoztatott közszolgálati jogviszonyban álló köztisztviselők munkaviszonyban álló dolgozók kafetéria juttatásáról szóló előterjesztés. 38 fő dolgozóval számolunk a polgármesteri hivatal tekintetében, és erre kérem úgy, ahogy a tavalyi évben is ez megtörtént, 400 000 forint kafetéria juttatás betervezését. Tudjuk, hogy a bérek messze elmaradnak a többi intézmény dolgozóiétól, ezért kérem, hogy ebben a kafetériában adjuk meg a maximumot a dolgozóknak, tehát a 400 000 forintot, és ezzel is kompenzáljunk egy kicsit a tekintetükben. Van ezzel kapcsolatban kérdése a képviselőknek? Nincs? Akkor kérem, hogy aki elfogadja a határozati javaslatban és az előterjesztésben szereplő 400 000 forint per év kafetéria juttatást a polgármesteri hivatal dolgozói számára, azt kérem kézfelemeléssel jelezze az igényét. 6 igen, köszönöm szépen. Következő napirendi pontunk polgármester kafetéria juttatásáról. Polgármester kafetéria juttatása a tavalyi évben szintén 400 000 forint volt, ugyanúgy, ahogy a többi dolgozóé. Én kérem, hogy az előterjesztésben lévő 400 000 forint kafetéria juttatásról kezdjék meg a vitát a képviselők. Van-e kérdés, észrevétel, más javaslat? Ilyet nem látok. Akkor kérem, hogy a határozati javaslat szerint aki ezzel egyetért, kézfelemeléssel jelezze az igényét. 5 igen, és 1 tartózkodás. Köszönöm. Következő napirendi pontunk a 6-os, az alpolgármester tiszteletdíjának költségtérítésének meghatározásáról szóló előterjesztés. A tavalyi évben a polgármesterek illetményét megváltoztatta ugye a kormányzat, és ehhez mérten változhat az alpolgármesternek a tiszteletdíja is. Meg van adva, hogy törvény szerint mennyi a maximum, amennyit lehet adni. Az előterjesztésben ez pontosan meg van határozva számszerűen. Maximum 662.760 forint. Én ezzel szemben, ugye korábban a képviselőtestület döntött a társadalmi megbízatású alpolgármester tiszteletdíjáról, október 8-án ugye az alakulóülésünkön, akkor 300 000 forintra tettem javaslatot, most pedig ehhez a több mint
662 000 forinthoz képest 400 000 forint tiszteletdíjat, és annak megfelelően a tiszteletdíj 15%-ában javaslom a képviselőtestületnek a társadalmi megbízatású alpolgármester tiszteletdíját. Van ezzel kapcsolatban kérdés, észrevétel? Ilyet nem látok. Kérem akkor, hogy szavazzunk az első határozati javaslatról. 400 000 forintra tettem ugye a javaslatot per hó a társadalmi megbízatású alpolgármester részére. Aki ezzel egyetért, kérem kézfelemeléssel jelezze az igényét. 6 igen, egyhangú. Bocsánat, 5 igen, és akkor egy tartózkodás. Elnézést, nem láttam. Jó. És akkor a tiszteletdíj 15%-a a költségtérítés. Aki ezzel egyetért, kérem kézfelemeléssel jelezze. 5 igen. Aki tartózkodik, egy tartózkodással elfogadta a képviselőtestület. Köszönöm. Következő napi rendi pontunk a polgármester életményének megállapításáról szóló 252 per 2024 10.8. és 347 per 2024 12. 17. határozatának módosításáról. Ugye a 12. hóban határozott a törvényben megállapított ugye, lakosságszámnak megfelelő tiszteletdíj emelésről a tisztelt képviselőtestület. A nyelvvizsgapótlék nem lett ehhez hozzátéve, ezért ennek a módosítását tartalmazza az előterjesztés. Tehát így a polgármester illetménye a nyelvvizsgapótlékkal együtt 1.511.450 forint. Van-e kérdés, észrevétel ezzel kapcsolatban? Ilyet nem látok. Kérem, hogy aki a határozati javaslatot elfogadja, az igényét kézfelemeléssel jelezze. 5 igen, 1 tartózkodás. Köszönöm szépen. Következő napirendi pontunk előterjesztés a Szent István Korona Emlékmű helyi védelem alá helyezésének megszüntetéséről. Az előterjesztés bemutatja, hogy a város központjában lévő korona emlékmű, Szent István Korona Emlékmű helyi védelem alatt áll. Azonban mindannyian tapasztalhatjuk, hogy a felépítmény az az utóbbi években nagyon-nagyon nem használódott, hanem az idő vasfoga megette a fát, és sajnos a fának a kezelése nem történt meg. Az utóbbi években, én az elmúlt 10 évre tudok visszamenni, ilyen nem történt, és ugye ez egy több mint 20 éve felállított emlékmű, tehát ki kellett etetnem a fa állapota miatt azt, hogy veszélyes annak megközelítése, mert napi szinten szembesülünk azzal, hogy az ott a buszra várakozó gyerekek belecsimpaszkodnak, felmásznak rá, és én nem szeretném, hogyha bármi nemű baleset történne az emlékmű állapota miatt. Ezért szeretném, hogy ahhoz ugye, hogy hozzá tudjunk ehhez a felépítményhez nyúlni, a helyi védettséget meg kell szüntetnünk. A helyi védettséget, hogyha a testület elfogadja, utána 30 napra ki kell függeszteni, és utána tudjuk a faszerkezetet eltávolítani. Korábban ugye volt arról szó, hogy az élhető település pályázat kapcsán a belváros átépítése során ez az emlékmű, ez lebontásra, elbontásra kerülne. Én azt gondolom, hogy nagyon szűk az a tér eleve, ahol van, de hogy a forgalomrendjét ott megfelelő módon tudjuk igazítani, valóban szükség lesz az elbontása emiatt is. Későbbiekben majd egyeztetünk arról, hogy mi legyen a márványlappal, hol lenne méltó új elhelyezése, de pillanatnyilag
azt tartom fontosnak, hogy ezt a baleset veszélyes állapotot megszüntessük, és ezért kérem a testületet, hogy a helyi védettséget vegyük le a Szent István Korona emlékműről. Van ezzel kapcsolatban kérdésük, észrevételük a testületi tagoknak? Ilyet nem látok. Akkor a határozati javaslat a védettség megszüntetésének kezdeményezése, és meghatalmazza a polgármestert a szükséges intézkedések megtételére. Kérem, hogy akkor aki ezzel egyetért, a kézfelemeléssel az igényét jelezze. 6 egybehangzó igen. Köszönöm. Következő napirendi pontunk. Előterjesztés, beszámoló az Ercsi Polgármesteri Hivatal 2024 évi tevékenységéről és az adóztatási tevékenységéről. Az előterjesztést a hivatal előkészítette. Feltétlenül szeretném elmondani, hogy a hivatalvezető asszony október 1-e óta vezeti a hivatalt. A pénzügyi irodán ugye nincs olyan kolléga, aki a 24-es évben itt dolgozott volna. Pénzügyi vezető 24-ben talán egy hónapig volt, egy hónapig vagy másfél hónapig volt, de nekem nem is sikerült megismerni személyesen, mert testületi ülésre, bizottsági ülésre nem jött el ebben az időszakban sem. Tehát elég nehéz felölelni így ezt a tevékenységet. Azt is előre bocsátanám, hogy városgazdálkodási irodavezetője sem volt a hivatalnak, mert hogy az előző városgazdálkodási irodavezetőt a korábbi jegyző úr felmentette a munkavégzés alól 2024. februárjában, és állományban hagyta 2024. szeptember 30-áig, tehát addig az illetményét felvette munkavégzés nélkül. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a jegyzőasszonynak, nagyon szépen köszönöm az új irodavezetőknek és a hivatalnak a munkatársai, hogy ettől függetlenül a saját területén mindenki tisztességgel végezte a feladatát, kitartással és nagy szakmai alázattal. Köszönöm Szabolnyai Szitnyai Krisztina igazgatási irodavezető asszonynak a munkáját, aki gyakorlatilag a választás lebonyolításáért felelt, hiszen jegyző úr ebben leginkább az igazgatási irodavezető asszony munkájára támaszkodott. Úgyhogy én köszönöm a kollégák munkáját, és szeretném átadni a szót mind a jegyzőasszonynak, mind pedig az irodavezetőknek, hogy amit itt leírtak, attól függetlenül, hogy mindenki el fogja tudni olvasni, nem csak a képviselőtestület, hanem természetesen a honlapra is feltöltjük, illetve a testületi ülésnek a jegyzőkönyvébe is bele lesz foglalva, de ettől függetlenül néhány szóban foglalják össze a nehézségeket, kihívásokat, illetve azt is, ami pozitívumként értékelhető. Köszönöm. Átadom a szót jegyzőasszonynak. Köszönöm szépen. Tulajdonképpen a beszámoló legnagyobb része október 1 utáni időszakot tartalmazza, kivéve az igazgatási irodát. Nekik voltak azért előismereteik itt a 24-es évre vonatkozóan bőven. Azt azért szeretném hozzátenni a beszámolóhoz, hogy október 1 után egy hétig tartott, mire a számítógépet, amin dolgoznom kell, sikerült bekapcsolni az informatikusnak. A jogosultságokat sem tudtam könnyen megszerezni azokhoz a felületekhez, amikhez mint jegyző hozzá kell, hogy férjek. És ezen kívül egy teljesen szűz számítógép állt rendelkezésemre, hogy az egy hét múlva megkezdődő kincstári ellenőrzésen ott álljak az összes intézmény ellenőrzését ugye
nekünk kell lebonyolítani a kincstáron keresztül, úgyhogy nem volt egyszerű feladat. Szerencsére az igazgatási irodavezetője nagy segítségemre volt, mert ő töltötte fel a legtöbb olyan szükséges dokumentumot a kincstár felé, ami alapján az ellenőrzést a Magyar Államkincstár megkezdte. Még tavaly szeptember 20-valahányadikán volt a nyitó megbeszélés ezzel kapcsolatban. Ugye innentől kezdve ránk hárult ez a feladat. Ezen kívül a beszámoló szerintem magáért beszél. Iratselejtezés nem volt évek óta, hát az irattárban nem lehet elférni az irodákban, gyűjtjük az iratokat. Maga az épület is leromlott állapotban van, aki csak a tanácsteremig jön, láthatja, hogy pörög a vakolat a falról, egy megfelelő étkező sem nagyon áll rendelkezésre, de nem is ez a lényeg, hanem szeretném azt hozzátenni, hogy október 1-e óta azért megfeszített munkával próbáljuk felszámolni ezeket a hiányosságokat. Itt a kollégák segítségével, úgyhogy tényleg én is szeretném megköszönni Nagy Gábornak, hogy a fedélzetem van, és az igazgatási iroda vezetőjének is, mert egy jó csapatban azért sokkal könnyebb dolgozni. Úgyhogy ha mindannyian egy irányba toljuk a szekeret, és sikerült azért rengeteg dolgot felszámolni az itt maradt csontvázak közül. Nyáron lesz egy iratselejtezésünk is, ami évek óta elmaradt, és apránként kis lépésekben, de haladunk előre. Megkezdődik a rendeletek felülvizsgálata, ugye elsősorban, ami a legfontosabb, az SMS-nek a felülvizsgálata, amit minél hamarabb a költségvetés után szeretnénk már beterjeszteni első olvasatban a képviselőknek, hogy el tudják olvasni, és ezzel összefüggésben az összes helyi rendelet felülvizsgálatát megkezdjük majd, illetve egy új közbiztonsági szempontból nagyon fontos helyi közösségi együttélésről szóló rendelet megalkotása is folyamatban van. Már ezt a tavalyi évben a Mina Orsolyával elkezdtük, illetve a tanácsnok úr és a polgármester úr is nagy segítséget nyújtottak ebben. A beszámoló tartalmazza azokat az adatokat, hogy hány fő jelenleg a hivatal létszáma, illetve hogy mennyi a polgármesteri hivatal SMS-e szerint a létszám. Ezzel is picit hadilában állunk. Nem túlságosan vonzó azért ez a szakma, hogyha az illetményrendszert megnézzük ma Magyarországon. Szeretnénk erre is megoldást találni, minden az idei költségvetéstől függ. Úgyhogy ennyivel szerettem volna kiegészíteni a beszámolót, ha valakinek kérdése van, akkor nagyon szívesen válaszolok mindenre. Köszönöm szépen, jegyzőasszony. Megadnám a szót irodavezető asszonynak, hogyha gondolja pár szóval, és kérem, hogy üljön be az asztalhoz. Jó, és akkor ott tudunk egy vendégmikrofont bekapcsolni. És akkor átadom a szót, jó? Én is mindenki. Én is mindenkit üdvözlök, ez az első ilyen asztalhoz ülésem. Eddig mindig csak ugye a háttérből támogattam a hivatalnak munkáját, ahogy eddig is. És hát jegyzőasszony igazából mindent elmondott, ami ilyen kiemelhető az igazgatás részéről főleg. Hát dolgozunk, felszámolunk, tehát hogy folyamatosan ilyen tűzoltás szinten, de mindent igyekszünk, és úgy érzem, hogy kézbe is tudunk tartani, ami a hivatalnak működéséhez, és a későbbi előrelépéshez, hogy jobban együtt tudjunk dolgozni, és mindenki egy irányba, és pozitívan hozzáállva tudjunk tényleg dolgozni, hogy ne azt nézzük, hogy régen az volt, hanem az, hogy igen, ez volt, akkor ebből építkezünk, és akkor mi igazgatásként is megyünk előre. De nagyon sok van, tehát hozzánk tartozik a
ugye a szociális segélyezésnek a teljes része, ami nagyon sok. Sokfélék a kedves ügyfelek, sokféleképpen próbálnak meg visszaélni az ismerettséggel, a létező vagy nem létező ismerettséggel, viszont sajnos egyre többen fenyegetően lépnek fel a kollégákkal szemben. Egyelőre még csak szóbeli, de nem szeretnénk, hogy bármiféle atrocitás érje a kolléganőket. Anyakönyvezés, az is nagyon megbonyolították a jogszabályi változások, nagyon sok plusz munka van vele, hagyatéki ügyintézés van, ugye az iktatás van még nálunk, rengeteg ügyirat van. Ez az, amit ugye egy úrra próbáltunk meg még elkezdeni, vagy szerettem volna, hogy próbáljuk egy kicsit modernizálni a hivatali intézést, hogy nem kell mindenről papír. Tehát amivel nem muszáj, ne gyűjtsünk papírt, ne nyomtassuk bármi. Úgyhogy edzőasszonnyal el is elindultunk, hogy amit lehet, meg amit kell, azt elektronikusan intézni, mert ez mindenkinek jó lesz. Rengeteg ügyirat, tehát hogy nagyon sokféle ügy van, tehát hozzánk úgy az igazgatáson nagyon-nagyon sok minden dolgozik, sok minden tartozik, ez benne is van a beszámolóban ügyekre, ügyfajtákra, illetve úgyhogy köszönöm szépen a képviselőknek, hogyha elolvassák a beszámolót. Köszönjük szépen, irodavezető asszony. Bízom benne, hogy minden képviselő elolvasta, mert valóban egy nagyon részletes összefoglalót kaptunk. Azt is tudjuk, hogy nagyon nehéz és nagyon túlterhelt az igazgatási iroda, de jegyzőasszony majd a munkakörök átvizsgálása után nyilván a hivatalnak a szervezetét is, ahol kell ott alakítja és optimalizálja a feladatoknak a szétosztását. Úgyhogy köszönjük szépen az igazgatási irodának is. És amit mondtál, az nagyon fontos, hogy kell, hogy tudják az egyik irodában, mármint igazgatási iroda munkatársai, hogy mi történik a városgazdálkodáson, mert hogy a város életét nem lehet darabokra bontani, tehát itt az összefüggéseket is kell látni ahhoz, hogy valóban tudjunk együtt dolgozni és előre tudjuk lendíteni az ügyeket. Köszönöm szépen! És megkérném a régi új kollégánkat is, Nagy Gábort, hogy városgazdálkodási irodavezetőként is foglalja össze a beszámolóját, illetve itt meg lehet fogalmazni olyat is, ami nem került esetleg az írott verzióba. Hát én október közepe óta vagyok itt. Hát azért előtte voltam itt egy pár évet. Úgyhogy nem volt annyira idegen ez az egész. Hát elég nehéz volt a kezdet, meg nagyon sok nehézség jött, mert én nem kaptam ügyiratátadást. Közben volt két hézmódosításunk, amit jegyzőasszonyon próbáltunk megoldani. Szerintem az egyik felét megoldottuk. Másik folyamatban. Amik ott maradtak ügyiratok, azok is hátralékosok voltak, azokat fel kellett dolgozni, még mindig tart. Az ügyiratok nem voltak irattárban. Azt én úgy tudom, már felét azt sikerült feldolgozni. A városgazdálkodás eszközhiányokkal is küzd, rosszak az eszközeink is, de azért szerintem próbálok helytállni. Olyan sokat nem tudok, még 2 hónap igazából, ami az én időmben történt, azért a karácsonyi szünet. Igazából egyszerre jött minden, 5 vagy 6 helyen elromlott a fűtés. Ezek azért orvosolva lettek, szóval jöttek ezek akkor most ebben az évben azért volt egy pár nap, amikor sikorságmentesítést kellett végezni az önkormányzati dolgozóknak is hajnalban. Szerintem próbáljuk uralni a helyzetet, és szerintem be is sikerült is. Csak az eszközhiány, amivel mindig előjön valami új, hogy nincs tévé, még. Szóval így elég nehézkes volt, de szerintem haladunk és uraljuk a... Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a városgazdálkodási irodavezetőnek, illetve az iroda minden munkatársának a helytállást.
ahogy megfogalmaztad, valóban nagyon sok rendkívüli dologra kellett reagálni. Gyakorlatilag egyik intézményünkben sem működött a fűtésrendszereknek az éves karbantartása. Ezt mind orvosolni kellett, illetve az ebből adódó problémákat megoldani. Nagyon fontosnak tartom, hogy a képviselőtestület felelősségteljes döntést hozott, amikor szerződést kötöttünk csúszásmentesítésre a helyi vállalkozóval. Egy akkora nagy kapacitású gép is látjuk, hogy nem tud a város minden pontján megjelenni akkor, amikor jegesedés történik, és olyan vastag jég, ami én nem is emlékszem, hogy mostanában bármikor előfordult, ami több sózásra tudta csak az utakon gyakorlatilag ezt feloszlatni. Úgyhogy én ezt nagyon fontos lépésnek tartom, és nem csak a szerződött partnerünk, hanem a városgazdálkodás is több járművel végezte a síkosságmentesítést. Cukorgyári terület sem maradt el, Sinatelepre is kijutottunk, illetve a Tótlékban, ahol ugye a legtöbb lejtőemelkedő található, ott pedig a Dunaherba Szociális Szövetkezetnek a munkatársai is segítettek a síkosságmentesítésben. Köszönöm szépen, és sajnos az eszközökre is ugye kitértél, hogy milyen állapotban vettük át ezeket. Korábban lehetett hallani, hogy nagyon jó vétel volt bizonyos teherautó. Az a teherautó az olyan állapotban van, hogy messze elmarad a korának megfelelő állapottól, és olyan probléma merült föl most itt, amit a szervizben azt mondtak, hogy 1,3 millió forint lesz helyrehozni. Úgyhogy, És ez csak a karbantartás. és ez csak, igen, és nem volt karbantartás, nem lett a teherautókra téli gumi vásárolva, a közterületfelügyelő jármű, amivel járt, ugye nem arra a célra vásárolták korábban az önkormányzatnál, de amivel a közterületfelügyelő járt, a megvásárolt téli gumi nem felelhető, tehát valóban nagyon sok elakadással, problémával küzd ez a terület is. Köszönöm szépen a helytállásotokat és a beszámolót is. Képviselő úr? Köszönöm szépen. Az eszközátadás átvételnél volt szerencsém ott lenni. Szabad így fogalmaznom, ritka ilyen kuplerát még én nem láttam, ami ott volt a gépek tekintetében. Például, amikor az ember megnyit egy ilyen helyre, az, hogy számít nagyjából, legalább a dolgok úgy nagyjából helyben vannak, tudod hova nőjel, valami kell. Ezzel szemben nagyjából minden, hát a helység közepére bedobálva, fel se lehetett mérni, hogy melyik gép jó, melyik gép nem jó. Az, hogy rongyokkal tüzeltek ott bent az emberek, hogy meleg legyen, az már csak tehát az ember így igazából azon így nem is tudott már mit csinálni. Olyan dolgokat talál az ember, hál' Istennek vannak fényképek, mert nyilván az ember megőrzi ezt az utókornak. Olyan hirdetőtáblák megmaradt kampányból, amire gondolom én azért tették félre, hogy jó lesz ólapátnak, vagy valami ilyesminek. A kedvencem volt az egy balta, aminek le volt törve a feje, és egy hosszabbító kábel le volt visszatekerve, és azzal jártak ki a srácok dolgozni. Tehát, hogy azt ígértet én megemeltem, megfogtam, és abban lendülettel esett le. Hála jó Istennek, hogy senkinek nem állt a fejében, amíg úgy le dolgoztak. Úgyhogy egy nagy kuplerát lehet elképzelni, igazából le a kalappal. Tehát, hogy abból elindulni és onnan eljutni idáig mindenkinek nagy dicséret, és én most elsősorban nem azt mondom, hogy ő a dolgozókat tenném meg ezért felelősnek, mert nyilván, hogyha nem követelik meg a rendet vagy a következetességet, akkor nyilván lehet, hogy elfolyulnak a dolgok ilyen irányba. Főleg a tekintetben, hogy esetleg olyan valaki van ott, nem tudom, főnöki beosztásban, aki vagy nem érdekli, vagy nem foglalkozik vele, vagy úgy gondolja, hogy jó van, ahogy van, de borzalom volt. És most már azért ugyanúgy beleértve az volt még a non plus ultra, ugye a tisztiklub és udvara. Tehát én ott régi számítógép kidobálva a fűbe, a gazba, bementünk az épületbe, ott is átvettük minden a dolgokat rendesen, hivatalosan. Nem tudom, katasztrófa, úgyhogy le a kalappal a srácok előtt, hogy igen, a munkatársak előtt, az iroda előtt, hogy innen indultak, és most azért ki lehet menni, meg lehet nézni nyugodtan, bátran. A lapátok egy helyen, a gépek egy helyen, minden felmérve, mi jó, mi nem működik, minek mi a
funkciója úgy használják, úgyhogy tényleg gratulálok és köszönetes állapot. Köszönöm. Köszönöm a polgármester úr a kiegészítést. Én azt szeretném még elmondani, hogy Ercsiváros intézményei, én azt gondolom, hogy nagyon jó állapotban vannak, beleértve a művelődési házat, óvodák épületeit, ugye energetikai felújításon esett, tehát minden rendben van, és nagyon szép környezetben fogadjuk a gyerekeket, és ugyanez elmondható az idős otthonra, vagy a szociális szolgálat épületére, és ezzel szemben a hivatal épülete az munkavégzésre szinte alkalmatlan. Hogyha megnézzük, hogy milyen világító testek vannak, hogy a fűtés nem működött, hogy penészesek a falak, és így tovább. Úgyhogy ehhez képest ez a hivatal épülete, ami sem a hivatal méltóságát nem emeli, sem az ügyfélfogadást nem teszi szinte lehetővé. Úgyhogy én mindenképpen azon gondolkodnék a képviselő testülettel, hogy hogyan tudunk ezen a helyzeten változtatni. Erre vonatkozó javaslatomat pedig majd a későbbiekben meg fogom tenni. Minden esetre annak most örülök, hogy fűtöttek az irodáim, illetve hogy a régi neoncsöveket is hamarosan LED lámpára le fogjuk cserélni, mert ez elengedhetetlen. Azt gondolom, hogy ha valaki 8 órán keresztül számítógéppel dolgozik, hogy a világítás az megfelelő legyen, és azt gondolom, hogy ez sem pénz kérdése, mert szerintem gazdaságosabb egy LED világítás, mint ezeket a csöveket fenntartani, úgyhogy ez is csak a nem törődömségnek a következménye, azt gondolom. Van-e még kérdés, észrevétel? Nincs? Akkor kérem, hogy az előterjesztést a szóbeli kiegészítésekkel együtt fogadja el a testület. Aki ezzel egyetért, azt kérem készfelemeléssel jelezze az igényét. 6 egybehangzó igen. Köszönöm szépen. Következő napirendi pontunk, a 10-es következik. Ercsiváros önkormányzata bűnmegelőzési koncepciójának irányadó 2025 évre vonatkozó intézkedési tervének elfogadásáról. A közbiztonságért felelős tanácsnok úr elkészítette az intézkedési tervet, témaköröket, és ennek megfelelően tárgyalta már ezt az intézkedési tervet a pénzügyi bizottság, aki elfogadásra javasolta. Most kérdezem a képviselő testület tagjait, hogy van-e ezzel kapcsolatban észrevételük, javaslatuk. Annyit mindenképpen szeretnék elmondani, hogy ez a közbiztonsággal foglalkozó munkacsoport, ez 2014-15 óta működik. A 19-ig tartó ciklusban azt gondolom, hogy nagyon jó, hatékony munkavégzés folyt, majd 19 után az előző ciklus ezt a hatékonyságot nem vette igénybe. Gyakorlatilag a Covid ugye teljesen megszüntette a munkacsoportnak a működését, és a Covid meg az egyéb rendelkezések után kezdette el újra a munkacsoport a munkáját. Ezen munkacsoporton a polgármester, a képviselőtestületből a polgármester, jó magam alpolgármesterként, korábban képviselőként vesztem részt, tanácsnok úr ugye a vezetője a munkacsoportnak, és állandó tagjai a Városgazdálkodási Iroda képviselője, a helyi rendőrösnek a kapitánya, az Ercsi Polgárőr Egyesület vezetője, illetve a Sina Polgárőr Egyesületnek a vezetője, és a témának, a tárgyalandó témának megfelelően szoktunk hívni külsős résztvevőket, úgy intézményvezetőket, mint cégeknek a képviselőjét, ha mondjuk a kamerarendszerről volt adott esetben szó.
Úgyhogy én nagyon bízom abban, hogy ez a munkacsoport újra megfelelő hatékonysággal fog működni, és nagy segítségünkre lesz abban, hogy összehangolja a különféle szervezeteknek a munkáját, mert nagyon fontos, hogy tudjunk egymás munkájáról, hogy tudjuk, hogy hol kell segítség, és tudjuk azt, hogy kitől kaphatjuk ezt meg. Úgyhogy jó munkát kívánok hozzá, és elfogadásra javaslom ezt az intézkedési tervet. Van ezzel kapcsolatban kérdés, észrevétel? Képviselő úr? Köszönöm. Én, ahogy minden évben elmondom, most is úgy látom, hogy ez az intézkedési terv pontosan ugyanazokat a pontokat tartalmazza, amiket már hosszú évek óta. Az én véleményem az, hogy egy intézkedési tervnek úgy kellene működnie, hogy az adott intézkedéseket valaki végrehajtja, és akkor a következő évben már azokat az intézkedéseket nem kell újra lajstromba venni, és kitűzni magunk elé célként, de az, hogy hosszú évek óta változatlan ennek az intézkedési tervnek a tartalma, az számomra azt jelenti, hogy ezeket az intézkedéseket senki nem hajtja végre. Az egyetlen újdonság, amit láttam az intézkedési tervben, hogy idén már egyik pontnak sincsen felelőse a végrehajtásának, ami egy elég sajátos hozzáállás egy intézkedési tervhez. Én nem tartom ezt továbbra sem egy hasznos és érdemi dokumentumnak a város élete szempontjából. Nem javaslom elfogadásra. Köszönöm. Köszönöm szépen az észrevételt. Az, hogy miért vannak mindig ugyanazok a témák, hát nézzük akkor, hogy milyen témák vannak benne, mert azt szerintem elmondja, hogy ezek a témák kipipálhatók, egy évben letudhatók, vagy pedig ezek folyamatosan jelen vannak ERCSI életében, és ezzel foglalkozni kell. Feladata az önkormányzatnak, feladata az ERCSI rendőrőrsnek, és ezeket a feladatokat, ezeket pedig koordinálni kell, és az együttműködéseket itt kell kialakítani ebben a rendszerben. Tanácsnok úr? Köszönöm szépen a szót. Szeretném megkérdezni képviselő urat, de felsorolt 17 napirendi pontból mi az, amit ki kellene venni. És ahogy elmondta polgármester asszony, ezek mind ciklusokon átívelő feladat, tervek. Ezek nem konkrét megfogalmazások, de minden egyes hónapban, minden egyes évben előjön, úgy a drogprevenciótól kezdve, az illegális hulladék lerakástól kezdve, a hulladékégetéstől kezdve, a gyerekeknek az iskolába való járásától kezdve, a kamerarendszer működésétől kezdve, mind-mind-mind. A munkacsoport akkor, amikor összeállította ezeket a napirendi pontokat, vagyis pontosabban témaköröket, akkor ezeket vette figyelembe. Vannak újak benne, azok, amiket ki kell venni belőle, sajnos ilyen nem volt. Az elmúlt 5 év bizonyította azt, hogy negligálták ezt a munkát, és nem tudtunk hatékonyan dolgozni. Most viszont arra fogok törekedni, hogy igenis össze tudjam hangolni úgy a rendőrség, úgy a katasztrófavédelem, egyébként új elem, hogyha elolvasta volna a képviselő, új elem benne a katasztrófavédelmi referens, illetve a honvédelmi referens, ami elég komoly munkát dolg a városra. Új elem benne az, hogy nem ennyire széles körülön tárgyalja a dolgokat a munkacsoport, hanem egy szűk grémium fogja tárgyalni, és ezután kezdődnek a feladatoknak a leosztása. Hogy miért nem lett felelős meghatározva? Pontosan ezért, mert február hónapban lesz az első olyan munkacsoporti értekezlet, miután elfogadta a képviselőtestület az intézkedési tervet és témaköröket, hogy a munkacsoporton belül fogjuk megbeszélni, hogy ki mit tud vállalni. És utána ezek a vállalások fognak belekerülni abban a feladattérképbe, ami utána már végre hajtandó feladatok lesznek. Tehát azt mondani, hogy ez abszolút, de fölösleges és nem a város érdekeit képviseli, szerintem ez nem csak, hogy nem elfogadható, ez számomra azt mondja, hogy nem csak, hogy nem foglalkozott vele, de el sem olvasta az intézkedés, sőt az elmúlt 5 évben, mint alpolgármester, részt sem vett ebben a munkában. Köszönöm szépen. Köszönöm a hozzászólását, tanácsnok úr. Igen, ez nekem is feltűnt, hogy egyetlen alkalmat nem ragadott meg alpolgármester úr, hogy ezen a megbeszélésen részt vegyen.
talán egyszer volt polgármester úr helyetteseként jelen. Úgyhogy én ennek a munkacsoportnak nagyon jó munkát kívánok, és bízom benne, hogy ezekben a témakörökben hatékonyan tudunk előrelépni. Soha nem fog megszűnni az illegális hulladéklerakás, de az, hogy ez ellen aktuálisan hogyan tudunk fellépni, milyen eszközökkel, milyen személyi állománnyal, azt nem a testületi ülésen kell megbeszélni, hanem azt az illetékes szervekkel együtt kell közösen kidolgoznunk. Képviselő úr? Ezt nem értem, hogy ki negligálta ezt a munkát az előző ciklusban, ugyanis elmondtátok, hogy a polgármester úr is minden ülésen részt vett. Ugyanúgy Gyuri volt ennek a munkacsoportnak a vezetője, Ildikó is tagja volt. Ez ugyanúgy zajlódhatott volna, mint ahogy korábban zajlódott, meg szerintem ugyanaz is volt a munka végzése, mint ami az ezelőtte ciklusban. Én azért nem vettem részt egy ülésen sem, mert egy ülésre se kaptam meghívót. Egyszer jelezte polgármester úr, hogy ő nem tud részt venni, és akkor helyettesítsem. Ez volt az egyetlen, hogy értesítettek engem arról, hogy lesz ilyen ülés, és vegyek rajta részt. Köszönöm. Köszönöm. Van egy kérdés észrevétel az előterjesztés kapcsán. Domásnak úr. Köszönöm szépen, polgármester. Csak egy rövid mondat a negligálásról. Ezen a munkacsoporti értekezleten ajánlásokat fogalmaztunk meg. Én úgy érzem, hogy nem a munkacsoport vezetőjének a feladata ezeknek a végrehajtása, hanem amit ott megbeszélünk, akkor ott azt akár a polgármester, akár a rendőrség, vagy akár a közterületfelügyelet, vagy akár a városgazdálkodás, az ott megbeszélteket, mint ajánlás elfogadja, és annak megfelelően intézkedik. Tehát nekünk a koordinálás volt a feladatunk, és most is ez a feladatunk. Én a negligálást abban érzem, hogy én is a városgazdálkodás felé kéréseket megfogalmaztunk, nem valósult meg, rendőrség felé történő dolgok nem valósultak meg, tehát valahol mindig el lett tolva egy olyan irányba, hogy valami nehogy megvalósuljon. Sajnos ezt tapasztaltam, mint ahogy nagyon sokszor megfogalmazódott mindenkiben az, hogy nekem kellene kint lenni a városba, és nekem kellene a csendőrnek lenni ahhoz, hogy eloltsam a tüzet, vagy visszaszorítsam a különböző viselkedési formákat, stb. Mi javaslatokat fogalmazunk meg. Köszönöm szépen. Utolsó hozzászólás, képviselő úr. Köszönöm. Itt azt hangzott el, hogy a ajánlásokat fogalmazott meg a munkacsoport, amiket senki nem hajtott végre. Én nem nagyon emlékszem rá, hogy akármikor a testület elé hozott volna a munkacsoport ajánlásokat. Nagyjából egy alkalomra emlékszem, amikor kamerák kihelyezésére kért költségvetési előirányzatot a munkacsoport. Ezt a képviselőtestület meg is szavazta, és nagyjából egy évvel később se kerültek ki azok a kamerák, amikre a költségvetési elkülönítette a képviselőtestület. Én azt gondolom, hogy ennek például a kamerák kihelyezésének a koordinálása, miután a képviselőtestület elkülönítette a megfelelő pénzügyi előirányzatot, az például a munkacsoport feladata lett volna. A képviselőtestület megtette azt, amit várt tőle a munkacsoport pedig nem fejezte be azt a feladatot, amit maga elé kitűzött. Én erre az egy alkalomra emlékszem, hogy ajánlást hozott volna a munkacsoport a testület elé. Köszönöm szépen. A városgazdálkodási irodavezetőnek nem sikerült ezeket a kamerákat megfelelően leegyeztetni, nem sikerült beszámolni, így sem volt már a tavalyi évben, úgyhogy így valóban ellehetetlenült a munka. Ettől függetlenül az idei évben minden szervezet jelezte, hogy aktívan részt kíván venni ebben a munkacsoportban. Van városgazdálkodási irodavezetőnk, aki elmondta, hogy milyen hatékonysággal dolgozik az iroda élén, úgyhogy én bízom benne, hogy ez megfelelő lesz a következő időszakban. Úgyhogy ennek megfelelően kérem a testület tagjait, hogy fogadjuk el az intézkedési tervet a melléklet szerint. Aki ezzel egyetért, kérem készfelemeléssel jelezze. 5 igen, aki tartózkodik, és aki nem, egy nem szavazattal elfogadtuk az intézkedési tervet. Köszönöm szépen! Következő napirendi pontunk
Az előterjesztés a Szent László völgye többcélú kistérségi társulás társulási megállapodásának módosításának elfogadásáról. Ugye Ercsi város önkormányzat tagja ennek a társulásnak régóta. Korábban volt olyan feladatellátás az orvosi ügyelet megszervezésében, ami közös feladatellátás volt, tehát ebben Ercsi is részt vett. Ugyanakkor amióta nem nekünk kell megszerveznünk az orvosi ügyeletet, ugye azóta nincsen semmilyen közös feladatellátásunk. Október elején találkoztam a társulásnak az elnökével, aki ugye a Martonvásári polgármester úr, és egyeztettünk arról, hogy ha nincs olyan feladatellátás, akkor is Ercsi tagja kíván maradni a társulásnak, hiszen fontos a térség településeivel való együttműködés, ugyanakkor a költségeket tekintve szeretnénk, hogyha a költségek megállapításánál ezt figyelembe vennénk, tehát nem a lakosság szám alapján osztanánk el a költségeket, hanem csak egy alapdíjat fizetnénk. Ugyanakkor a későbbiekben ugye előírás lett, hogy minden önkormányzatnak főépítészt kell foglalkoztatnia, és ez egy olyan kapcsolódási lehetőség megint a társuláshoz, amit közösen tudnánk biztosítani. Úgyhogy a társuláson egyeztettünk arról, hogy társulás keretében fogjuk megvalósítani a főépítészi tevékenységet, illetve a tervtanácsot is értelemszerűen ennek keretében vennénk igénybe. Egyébként ugyanúgy a Pányi Zsuzsanna főépítészasszony látná el ezt a feladatot a társulásban, mint aki korábban is a város főépítészi feladatait ellátná. A költségeket ennek megfelelően fogjuk viselni, tehát betervezve a főépítészi kötelezettségeket és egy alapdíját a tagságnak. Úgyhogy kérem szépen, hogy támogassa a testület a tagság fenntartását ezen feladatok mellett. Van ezzel kapcsolatban kérdés, észrevétel? Ilyet nem látok, akkor kérem, hogy melléklet szerint szavazzunk a jóváhagyásról. Aki ezzel egyetért, azt kérem készfeletmeléssel jelezze az igényét. 6 egybehangzó igen. Köszönöm. Következő napirendi pontunk az előterjesztés a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról, polgármesteri tájékoztató. Szintén megküldtük írásban, amit talán még tavalyról áthúzódott, ugye az, hogy a facsemetéknek ugye vállalkozóval szerződést kötöttünk, illetve keretösszeget állapított meg a testület a facsemeték ültetésére, illetve metszés, tehát közterületeinken lévő fáknak a növényzetének a rendezésére. Ez a munkálat, ez a fagyos január miatt csak most tudott elkezdődni, ahogy felengedett az idő. Elég látványos, itt rögtön a főutca elején beindult a munka a mai nappal, úgyhogy bízom benne, hogy ez egy hét alatt véget is fog érni, hogyha ilyen ütemben tudják folytatni a munkát. Igyekszünk a levágott gajakat mielőbb eltávolítani az utcáról, hogy ez se okozzon fennakadást, azt le fogjuk a saját aprítógépünkön darálni, úgyhogy megpróbáljuk a szállítást is optimalizálni. Úgyhogy ez a munka van még folyamatban. Van-e egyéb kérdése a képviselő testület tagjainak? Képviselő úr? Köszönöm. Én egy észrevételt szerettem volna tenni, hogy úgy néz ki, hogy lezárult akkor idénre is a középkeztetési szerződés módosítással kapcsolatos procedúra. Mint ismeretes, a vállalkozó szerette volna 10%-kal megemelni a szolgáltatási díjait, de a szerződése szerint csak 4,3%-kal emelhette volna meg, ami az infláció mértéke. A képviselőtestület felhatalmazta a polgármestert, hogy tárgyaljon erről a módosításról, és a beszámoló szerint 7% lett ez a módosításnak a mértéke. Én
úgy számolom, hogy a nettó 157 milliós szerződés árai 11 millió forinttal emelkedik erre az évre. Ha csak a szerződés szerinti emelést hajtottuk volna végre, az 6,8 millió forintot jelentett volna, azaz a különbség 4,2 millió. Én azt gondolom, hogy ezt a 4,2 milliót minden ok nélkül csak úgy kedvességből fizetjük ki a szolgáltatónak. Nem hiszem, hogy ha nem kapja meg ezt a 4 millió forintot, akkor felmondta volna a 160 millió szerződését. Nem értem, hogy miért adunk ilyen ajándékpénzeket ennek a vállalatnak minden évben. Ezt nagyon régóta nehezményezem. Van ezen kívül néhány testületi határozat, amire nem tér ki a beszámoló, és ezekről szeretnék információt kérni. Döntöttünk vadkamerák beszerzéséről korábban, a vasútállomások buszmegálló telepítéséről, a közvilágítási hálózat korszerűsítésére, tenderterv készítéséről, mezőőri szolgálat kialakításáról, arról, hogy felajánlották nekünk a rendőrség melletti valamelyik házat, és akkor itt egyeztetést kezdeményeztünk a többi háznak a tulajdonosával, illetve úgy tudom, hogy decemberben döntött a képviselőtestület 2 Diófa utcai ingatlan eladásáról, hogy ez megtörtént-e, illetve hogy ezek az ügyek hogy állnak. Köszönöm szépen képviselő úrnak a kérdéseit, természetesen mindegyikre válaszolok. A Prisma Food Kft. Látja el ugye az intézményeinkben a közétkeztetést. Nagyon-nagyon fontosnak tartom ezt a szolgáltatást, hiszen idősekről, gyermekekről, felnőttekről legyen szó, nem mindegy, hogy milyen az ételnek a minősége. Felhatalmazást kaptam valóban, hogy megtegyem ezt az egyeztető megbeszélést. Itt egyébként 7%-ot javasolt a bizottság, illetve a testület is. Megjegyzem, hogy az infláció, az a közétkeztetési alapanyagokat, hogyha nézzük, akkor 9% nagyságrendű, nem pedig az előbb általad említett. Úgyhogy ne azzal számolj kérlek, hanem a közétkeztetésre vonatkozó inflációról. Van egy új intézményünk is, úgyhogy én azt gondoltam, hogy nagyon fontos a minőségnek a megtartása, tehát a bizottság, illetve a testület javaslata alapján a 10%-ból erre a 7%-ra faragtam le a megállapodást, és ez alapján fog megtörténni a szerződésnek a módosítása. Sajnos ennél a közbeszerzésnél is nehézségekbe ütköztünk, hiszen a közbeszerzési szakértőnk jelezte, hogy korábbi módosítások, egyebek nem kerültek részére időben megküldésre, tehát itt is mindenféle nehézség van még, amit a múltból örököltünk. A Diófa utcai ingatlanokra, illetve a rendőrség melletti házzal kapcsolatban megfelelő ingatlan szakértőnek a felkeresése folyamatban van. Azért gondolom, hogy Fischer képviselő úr is karácsonykor az ünneppel foglalkozott, sőt az is bizonyára föltűnt, hogy a hivatal nem működött a 2 ünnep között, hanem csak ügyeletet tartottunk fönn, és a másodikán kezdtük a munkát, akkor sem teljes létszámban. Itt is vannak szabadságon dolgozók, úgyhogy ezt legyen kedves figyelembe venni. A határidők tekintetében azért elmondanám, hogy itt nagyon súlyos az örökség. Ugye van egy Dunapart projektünk, amit most már az utolsó véghatáridő az elszámolásnál a január 31-e. Január 31-éig tisztáznom kell azt a kérdést, ugye, amit itt az elmúlt hónapokban próbáltunk körbejárni és kideríteni, hogy mi a megfelelő válasz arra, amit Fischer képviselő úr a pályázatokért felelős alpolgármesterként kellett, hogy tudjon tavaly 2024. március óta, hiszen akkor volt a helyszíni ellenőrzése a Dunapart projekt megvalósulásának. Ennek a jegyzőkönyvében leírják, hogy a létesített parkolókra az építési engedélyt
kell felmutatni, illetve segíts Gábor, légy szíves, a forgalomba helyezési engedélyt. Na most, hogyha a Fischer képviselő úr, akkor főállású alpolgármester felelősként a pályázatok lebonyolításáért, nem csak 24-ben, de az azt megelőző évben is, erről tudomást szerzett, akkor kérdezném, hogy miért nem sikerült erre megfelelő választ megtalálni szeptember 30-áig, amiért pedig az illetményét minden esetben fölvette. Nem ez az egy ilyen kérdés, de ezeket kell nekem és a hivatalnak most megfelelően rendezni, néhány napos határidővel. Tehát azért ezeket vegyük figyelembe. Meg fogjuk oldani, bízom benne, hogy nem lesz veszélyben a 200 milliós pályázatnak a visszafizetése büntetőkamatokkal együtt. Tehát ilyen kockázati tényezők mellett dolgozik a hivatal. Úgyhogy meg fogjuk oldani, ugyanúgy, ahogy az ingatlan értékbecsléseket is. Vadkamerákra az ajánlatkérés megtörtént, itt is egyeztettünk több szakemberrel, nem szakemberek ülnek itt, akik mindent tudnak a vadkamerákról, utána kellett nézni azoknak, akik ezt használják, tapasztalatot begyűjteni, hogy a mi céljainkra melyik lesz a megfelelő, be fogják szerezni és ki fogják helyezni. Vasútállomás, buszmegálló. Itt több variáció előfordult, mert ugye az a buszmegálló fajta, amiből kihelyeztünk 5 darabot az elmúlt év nyarán, az ugye üvegpanelekből áll. Nem olcsó a buszmegálló, és azt is tudjuk, hogy ezeknek, hogyha egy is betörik, akkor igen drága a javítása. Többen azt a jelzést tették felém, hogy gondoljam meg, hogy ilyen buszmegállót szeretnék, vagy pedig nézzük meg, hogy milyen ajánlat van a piacon. Igen, nagyon drága lenne, hogyha mondjuk ezt a buszmegállót 5 nap után rongálás miatt újra kellene gyártatnunk, vagy a hiányzó elemeket kicseréltetnünk. Én végül azt a döntést hoztam, hogy nem változtatjuk meg a városképet a Savanyúréten is. Bízom benne, hogy a közösség megérett arra, hogy megfelelően, ha az ő igényeinek megfelelően petíció alapján, vagy hát nem petíció, hanem lakossági megkeresés alapján kihelyezünk egy buszmegállót, akkor azt rendeltetésnek megfelelően fogják használni. Úgyhogy bízom benne, hogy ez is hamarosan meg lesz, és akkor ki fogjuk tudni helyezni. Közvilágításnak a korszerűsítése. Bizonyára alpolgármester úr az elmúlt 3 évet elfelejtette, hiszen az előző polgármester úr akkor hívta össze a közbeszerzési munkacsoportot, közbeszerzési bizottságot, hogy vizsgálja felül azt a műszaki tervdokumentációt, amit a 2014-től 19-ig regnáló testület hagyott hátra, majd 90%-os készültségi fokon volt ez akkor, hogy megtegye a közvilágítás korszerűsítésére a megfelelő intézkedéseket. Aztán ez hanvába volt. Ezt mi ugye szeretnénk mindenképpen megcsináltatni, főként azért, mert egyrészt a lámpatestek elavultak, a közvilágítás minőségei gyenge, folyamatos a meghibásodás, potyognak le a műanyag elemek az oszlopokról, balesetveszélyes, és ami még egy nagyon-nagyon fontos szempont, hogy az EON ennek az üzemeltetését felmondta december 31-jel, amit 6 hónappal lehetett meghosszabbítani. Igen, dolgozunk rajta. Köszönöm szépen a kérdését, így január 28-án. Még mindig ott tartunk, hogy a műszaki tervdokumentációnak a felülvizsgálata zajlik. Ezen a héten beszéltem a mérnökkel, aki ebben segítségünkre van, és visszajelzését várom, hogy milyen észrevétele van, hol kell még módosítani a tervet. A közterületfelügyelő, illetve mezőr rendszernek a kiépítése valóban elvi döntést hozott a képviselőtestület. Ahogy az elmúlt években nem volt közterületfelügyelő, majd volt egy, aztán egy rövid ideig talán 2, majd megint csak egy, aztán utána az egy felmondott, majd visszajött, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez a közterületfelügyelő ismét beadta a felmondását.
Szeretném itt elmondani mindenkinek a tájékoztatására, hogy a közterület felügyelő asszony megkapta azt a Suzuki személygépkocsit, amit annak idején pénzügyi irodavezető, vagy pedig városgazdálkodási irodavezető használt. Tehát egy olyan felszereltségű, olyan komfortfokozatú gépjárművet használt a városnak a közterületfelügyelője kinn a mezőn, ami nem biztos, hogy erre a célra lett kialakítva. Ez az egy. Téli gumia eltűnt, nem volt fellelhető, tehát ez is egy akadályozó tényező volt. Ugyanakkor ez a közterületfelügyelő nem volt felszerelve megfelelő eszközökkel, ezt az elmúlt 3 hónapban megtettük, tehát amire szüksége volt, ruházatban, gázpisztolyban és egyebekben, azt mindent biztosítottunk. Ennek ellenére azt gondolta, hogy neki nem munkaköri kötelessége, hogy néha gyalogosan is a városban tiszteletét tegye. Ez volt a konfliktus kiváltó oka, úgyhogy sajnálatunkra, de felmondott. Én azt gondolom, hogy Ercsiben mindenképpen olyan közterületfelügyelőre van szükség, aki az utcán jelen van és erősíti a köztisztaságot, a közrendet. Úgyhogy sajnos el kellett, hogy fogadjam ezt a felmondást. És még valamit szerettem volna mondani. Ja igen, az előző hivatalvezető kialakított egy szobában a közterületfelügyelőnek kamera megtekintésére egy elzárt helyet. Ugye megvan a jogosultság, hogy ki és mikor tekintheti meg a kamerafelvételeket. Sajnos a műszaki háttér nem lett mögé téve, hiszen nem megfelelő a jelet küldésnek a sebessége, így érdemi munkát nem lehet végezni. Valami ráfordítás történt, valami ki lett alakítva, csak éppen funkcióját nem tudja betölteni. Majd ez is idővel megoldásra kerül. Igen, dolgozunk azon, hogy megfelelő személyeket találjunk. Van a látókörünkben pillanatilag 3 jelentkező, majd ezt azokkal a szakemberekkel, akiket a képviselőtestületnek bemutattunk a decemberi ülésen, el fogjuk végezni, és hogyha lesz fejlemény, akkor természetesen nagyon szívesen tájékoztatom a képviselőtestületet és Ercsi lakosságát is ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen. Egyéb kérdés, észrevétel van-e? Képviselő úr? Azért ezek nem kivétel nélkül decemberi döntések, hanem ezek november eleje óta húzódik több ügy. Én ebből a válaszból azt szűröm le, hogy a városvezetés olyan fákba vágta a fejszéjét, ami nem tudott így első körben megugrani. Én azt javasolnám, hogy akkor szorítkozzon arra a feladatkörre, ami az alapfeladata lenne, és ne hozza magát olyan helyzetbe, hogy olyan feladatok elé állítja magát, amit maga se tud, hogy fog megvalósítani. Például köszönöm szépen az észrevételt, képviselő úr. Például egy óvodavezetői pályázat kiírása jó lenne, hogyha 4 hónap alatt maradéktalanul sikerülne az elfogadott dátumoknak megfelelően, ahelyett, hogy mezőőri rendszer felállítását vizionálja a városvezetés. Köszönöm. Én azt gondolom, hogy ez a kettő nem függ egymással össze, úgyhogy, és nem is 4 hónapról beszélünk tudtommal, úgyhogy megkérem én is a képviselő urat, hogy amennyiben segítségére szerette lenni a hivatalnak, akkor továbbra is várjuk, és várom írásos válaszát azokra a kérdésekre, amelyet a közbeszerzési szakértőnk az élhető települések pályázat kapcsán föltett. 2,5 évig nem tudtuk ugye felhasználni megfelelően a pályázati forrást, amit most már márciusban 3 éve lesz, hogy itt volt a város rendelkezésére állt, ugye a belváros felújítására, illetve a kerékpárút megépítésére. A terveknek el kellett volna készülni közbeszerzés határidő szerint 2023. Akkor volt a kezdete, 2023. március 8-án indult a közbeszerzés, és
2023. novemberig kellett volna engedélyes terveknek elkészülni. 24-ben sem lettek engedélyes terveink, talán most 25 elején meg lesz a kerékpárút részre az engedélyes terv, de a tervezésre vonatkozó közbeszerzés nincs lezárva. Ehhez olyan információkra van szükség, amit alpolgármester úr tudott csak akkor, hiszen mással nem osztotta meg ezeket az információkat. A közbeszerzési szakértőnek ahhoz, hogy ezt a szerződést, ezt a közbeszerzést le tudja zárni, szüksége van információkra, ezeket továbbítottam írásban, illetve a hivatalvezetőasszony. Kértünk, hogy határidőre adjon választ, hogy ne húzzuk már tovább, ezeket a mai napig nem kaptam meg. Tehát azon felül, hogy kioktat, éves késedelmekkel, határidő be nem tartásával, azon kívül tud még mást is ajánlani képviselőtársam, mert ez a munkát nem előre viszi, hanem hátráltatja. Úgyhogy szeretném megkérdezni, hogy mikor kaphatom meg ezekre a kérdésekre a választ. Nem volt még érkezésem a múlt heti e-mailre válaszolni valóban, amit egyébként a magán e-mailemre kaptam, ezúton is kérném, hogy a hivatali e-mailemre küldjék az ilyen megkereséseket. Viszont beszéltem a tervezőkkel, ők azt mondták, hogy a kerékpárút engedélyeztetésére a dokumentációt beadták, és várnak valamilyen visszajelzést az engedélyező hatóságtól. Azt hiszem, hogy abban maradtak, hogy a martoni jegyző lesz az, aki kiállít valamilyen szakhatósági bizonyítványt a számukra. Azt ígérték, hogy hamarosan tájékoztatnak arról, hogy mikorra lesz meg ennek az engedélye, és hamarosan én is akkor válaszolni fogok a feltett kérdésekre, amiknek egy nagy része egyébként szerepel a szeptember 30-án átadott beszámolómba, napról napra lebontva, hogy pontosan hogyan zajlott ennek a tervezési közbeszerzési szerződésnek a teljesítése. Köszönöm. Köszönöm én is, nem erre vonatkoznak a kérdések, képviselő úr. Azt természetesen a hivatal viszi a maga útján, hogy ezek a kerékpárútra az engedély meglegyen. Magát a szerződést kell lezárnunk úgy, hogy a belváros felújítására nem lesz engedélyes terv, mert nem kivitelezhető, hiszen önök olyan területre terveztettek parkolót, ami nem az önkormányzat tulajdona. Úgy pedig nem fogunk engedélyt kapni soha egy tervre, hogy nem saját tulajdonú ingatlanra vannak a tervek. Márpedig a közbeszerzésben ezt valahogy kezelni kell. Tessék! Ez nem feltétlenül igaz, ugyanis a kerékpárút is részben olyan telken halad, ami nem önkormányzati tulajdon. Ugye a postával szemben az étterem, egykori étterem telkének egy részén fut ez a kerékpárút. A tulajdonosok adtak tulajdonosi hozzájárulást, ezért be lehetett adni engedélyezésre, és így meg is lehet szerezni az engedélyeket. A városközpont kapcsán is egy járható út lenne ez, hogyha a városvezetésnek szándéka lenne megvásárolni azt a telket. Az előző városvezetésnek szándéka volt, úgy látom, hogy a mostaninak pedig nem. Ez nem egy műszaki akadály, hanem inkább egy szemléletbeli váltás, ami miatt a városközpont engedélyeztetésére nem tud sor kerülni a megtervezett formában. Köszönöm szépen. A döntés született a kerékpárút kapcsán annak a területnek a megvásárolásáról, tehát ezért meg tudja adni a tulajdonosi hozzájárulást az ingatlan tulajdonosa. Arról azonban nem született döntés, és a testület soha nem tárgyalta, hogy ingatlant kívánunk vásárolni a belvárosban. Nem került a testület elé az, hogy melyik ez az ingatlan, nem került a testület elé, hogy milyen ártárgyalás van folyamatban, sőt, 2 éven keresztül nem volt betervezve a költségvetésben sem ingatlan vásárlás. Tehát akkor honnan kellett volna az előző testületi tagoknak bármit is erről tudni? Én magam is a terveket most ez év nyarán láthattam először, ahol erre az ingatlanra ott voltak a tervek. De nem is ez most már a kérdés, hanem az a kérdés, hogy hogyan tudjuk úgy lezárni, hogy minél kevesebb szabálytalansággal nézzünk szembe, ilyen tetemes határidő túllépéssel. Mert ugye
összesen márciustól novemberig állt volna a rendelkezésre, 23-as évről beszélünk, a tervezőnek így adta be az ajánlatát, és ezzel a határidővel nyerte el a megbízást, most pedig 25. január 28-a van, és még mindig nincsen lezárva ez a közbeszerzés. Tehát azt gondolom, hogy erre kellene magyarázatot adni, nem pedig olyan dolgokra, amin most beszélgettünk. Bár azt gondolom, hogy ez is jó, hogyha a közvélemény felé is megtörténik ennek a tájékoztatása. Úgyhogy le is zárnám ennek a napirendnek a tárgyalását. Kérem akkor képviselőtársamat, hogy az írásban feltett kérdésekre mielőbb adja meg írásban a választ, hogy a közbeszerzési szakértő el tudja készíteni azt a javaslatát, ami talán legkevésbé lesz szabálysértő. Mert sajnos azon már, hogy másfél évvel túlmentünk a határidőn, azon sehogy nem tudunk változtatni. Köszönöm szépen. Igen, legalább lesz vadkamera, így van. Kérném akkor a képviselőtestület tagjait, hogy aki elfogadja a határozati javaslatot, az készfelemeléssel jelezze az igényét. Köszönöm szépen, megjegyzem, hogy Fischer képviselő úr úgy néz ki, hogy mégiscsak elfogadta ezeket a válaszokat. Örülök, hogy sok mindent sikerült tisztázni. Köszönöm szépen a képviselőtestületnek a munkáját. Még szeretném, hogyha egy pár pillanatig maradnának, mert szeretném meghívni a képviselőtestületet, az intézményvezetőket és minden polgárunkat Eötvös József halálának alkalmából tartandó megemlékezésre és koszorúzásra, melyre most vasárnap, február 2-án fél 10 órakor kerül sor az Ercsi Eötvös József Művelődési Ház és Könyvtár előterében. Ott fogjuk megtartani a megemlékező beszédet, az Eötvös iskolának diákjai előadásában hallhatunk néhány eötvös verset, és utána pedig együtt megkoszorozzuk az Eötvös szobrot, koszorút helyezünk el a Báró Eötvös József nyughelyén, az Eötvös kápolnában, és utána pedig az emlékház falára helyezzük el a megemlékezés koszorúját. Úgyhogy várom tisztelettel mindannyiukat. Szeretném egyeztetni a képviselőtestület tagjaival és az intézményvezetőkkel. Március 15-én nemzeti ünnepünknek az időpontja szombatra esik. Ugye nemzeti ünnepet a napján tartjuk, tehát március 15-én szombaton fogjuk ezt tartani. És a délelőttöt javasolnám. Kérném a képviselőtestület tagjainak a véleményét, és az intézményvezetőknek, különösen a Művelődési Ház igazgatóasszonyának a véleményét ezzel kapcsolatban. Szeretném, hogyha egy szép méltó megemlékezést tarthatnánk. Ugye a városi kitüntető címekdíjak átadása is ezen az ünnepi alkalommal kerül sor. Szeretném, hogyha minél többen el tudnának ezért erre jönni. Mit gondoltok, hogy a délelőtt vagy a délután 5 óra? Tehát délelőtt 10 óra az alkalmasabb, vagy a délután 5 óra a megfelelő? Ebben kérem a közös gondolkodást, és a véleményetekre számítok. Segítsetek a döntésben. Tehát az, hogy 15-e, az vitán felül van. A polgármester úr? Elkezdem én a délelőttet javasolnám. Délelőttöt? Jó. Akkor köszönöm szépen a... átadások vannak, úgyhogy időben inkább a délelőtt. Akkor köszönöm szépen az együttgondolkodást, és akkor március 15-én délelőtt 10 órára tervezzük akkor az ünnepi alkalmat. Köszönöm szépen. 3 hónap után olyan apróságokra is van most már idő, hogy névjegykártyát szeretnék csináltatni a képviselőtestület tagjainak.
és ehhez kérem, hogy töltsétek ki a körbeadott lapot, hogy szeretnétek mobilszámot megadni. Aki nem, akkor szeretném elmondani, hogy a Gyertsi-város önkormányzat és neve, címe és a titkárság vonalas telefonszáma lesz megadva rajta. Ha szeretnétek mobiltelefonszámot, azt jelezzétek, illetve hogyha 2 e-mail címetek van, akkor adjátok meg, hogy melyiket írhatjuk rá. Én javasolnám, hogy az ercsi.hu e-mail címet, de elfogadom a ti döntéseteket, és természetesen mindenkinél a betöltött tisztsége lesz még a neve alatt. Jó? Úgyhogy ebben kérem még a válaszotokat. És én ennyit szerettem volna még mondani. Köszönöm szépen a képviselőtestületnek, intézményvezetőknek, hivatalmunkatársainak és minden kedves érdeklődőnek, aki követte a testület ülését. További szép estét kívánok, az ülést ezennel berekeztem. Köszönöm.